Na szavaztok, itt vagyunk a tűzijáték bemutató videóban, és hát a tűzijáték készítettem, megvettem ma. Ez még nem az egész, de már kezd azért gyűlni. Hát így van, itt vannak. Másik szobában vagyok, mert most így ide pakoltam be. Nem akartam felcipelni az ömletre a szobámba, de kezdjük akkor itt. Hát ugye ez megmaradt, ez a csattanó izéke, mi a neve? Hús, elfelejtettem. Na mindegy. Átjövünk, itt van a Cracking Ball, ebből van 3 darab. Itt nem játszódik. Ebből van 3 darab. Hát, annyi, hogy meggyújtod az egyik kis golyót, és eldobod, és akkor recseg. És pukkan, ezt ma tudtam meg, hogy ez a zöld, ez még szétpukkan, és úgy van benne. Na, utána jövünk egy másik, ilyen Cracking Ball, csak ennek ez egy márkásabb, mert ugye ez Explode, és ja, utána a következő, ez a Magic Whip, ez majdnem, sokan azt mondják erre, hogy petárda, de ez nem az, hanem ez hasonló petárdához. Ez is olyan, mint a petárda, csak ez nincs betiltva. Ez egy dobozba 2 van. Utána jövünk ide. Ez egy X-Game csomag. Ebből található egy Spinny, ez így forog. Fire Ring, ez is forog. Blitz, vagy sárkánytojás, tudjátok, meggyújtod és akkor szikrázik. Csattanó, itt pedig tornádó. Ez ugyanúgy ledobod és akkor pörög a földön. Utána itt van ez a Multicolor 1 és Multicolor 2. Ez annyi, hogy meggyújtod és akkor egy szikraszökőkutot. Tehát ez egy szikraszökőkut. Utána ez már egy nagyobb cucc. Ez a KO. Ez egy vetőcsöves airbomb. Nem tudom felbontani. Jó. Ez ennyi. Tehát ez nem nagy cucc. Utána van itt ez a Ground Bloom Flower Way Cracking. Ez is forog, csak a végén ez pukkan egyet. Ez is jó, nagyon. Szeretem. Utána UFO. Ez a rendes UFO. Csak ez kínai és olcsó. Ugye ez egy ilyen normális UFO. Jól elszakítottam a dobozát. Itt van ez a
mert ez is nagyobb. Ez a Craig Plan. Ez a Craig Plan. Ez egy kis méhecske. Nem nagy cucc. Utána ez egy római gyertya. És hát nem egy, hanem 4 darab 8 lövésű római gyertya. Ez nagyon... Hát én már várom, hogy mit fog elérni. Itt a tigeres sikoly. Itt a sikolytelep, vagy katyusa. 25 lövés. Már itt egy jóval nagyobb Mystic Giga 9 vagy hány lövés. Már nem tudom hány lövés. Sás római gyertya. Hát ez nagyon jó. És itt van egy triplexes rakéta. Hát ennyi is lett volna ez a videó. Most, tehát nem ennyi van, még fogok venni, de azokat már én nem fogom bemutatni. Egy keveset fogok venni, meg nincs értelme úgy bemutatni. Na ennyit akartam volna mondani, lesznek róla tesztvideók. Na sziasztok!